életre valók. Egy magazin azokról, akik minden helyzetből kihozzák a legjobbat, akiknek a munkájuk nem csak a foglalkozásuk, hanem a hivatásuk és a szenvedélyük is. Akik, hogyha valamilyen nehézséggel találják szembe magukat, akkor mennek tovább, és addig-addig mennek, amíg meg nem oldják. És a mai életre valónk Bok József, aki egy szőlészborász dinasztiának a, hát most már nem a legifjabb, de az egyik oszlopos tagja, és rólad azt hiszem, hogy mindent, de mindent az ég egyadt a világon lehet tudni, úgyhogy azért egy picit visszamennék az időbe. Ez egy hatalmas nagy örökség volt számodra, a szőlészet, borászat. Honnét jött ez? Hányadik századból egyáltalán, és milyen örökség? Hát Magyarországon én a 9. generáció vagyok. Tulajdonképpen 1700-as években jöttek be az ősök. Amit tudunk, hogy 1850-ben volt szőlőjük. Tehát az, hogy előtte volt, vagy nem, azt nem tudjuk. A Villány Jamertál Düllőbe, ott tulajdonképpen egy olyan ősi birtokot örökölt még az édesapámnak a nagyapja is, vagy hát ez egy folyamat volt, amit ugye 46-ban elvettek, és az én apám 1958-ban vásárolt vissza. Ez egy fél hektáros terület volt. Önhelyik egyébként olyan 40 hektárnyi területük volt, szántó, rét, legelő, erdő és szőlő. Tehát paraszt emberek voltak tulajdonképpen. És hát ugye a szőlő nélkül, meg állatok nélkül nem működött korábban a paraszt élet. Úgyhogy az 50-es években, amikor az édesapám visszavásárolta, akkor én azt láttam, hogy egy nagy terhet vásárolt be, sokba is került abba az időbe ahhoz képest, és hát sok volt a munka. Úgyhogy én gyerekként akkor megfogadtam, hogy az biztos, hogy paraszt mezőgazdász nem leszek, és inkább az iparba kerestem meg a lehetőséget, ahol tulajdonképpen ugye nyáron hűvös műhelybe lehetett dolgozni, télen pedig fűtött műhelybe. De hát ez egészen megváltozott a későbbiekben. Hogyan találtál vissza a szőlőhöz? Hogy mi volt az, ami visszavitt? Hát tulajdonképpen amikor megnősültem 73-ba, azt követően már azért azt láttam, hogy a szőlő, a bor, az valahol úgy kapcsolódik az élethez, a családhoz, egyáltalán a villányi közegbe szinte az számított embernek, akinek szőlő területe volt. Így hát azért mi azok közé tartoztunk, akiknek nagyobb területük volt, mert annak idején azért a 3000 négyzetméter volt a kvantum egy-egy családnál általában. Hát nekünk akkor már több mint fél hektár volt, ugye ez volt az örökség, ez volt a családi birtok. Sajnos ő 81-ben meghalt, és ott viszont rám szakadt, de olyan, akkor én már lelkes voltam. Tehát akkor tulajdonképpen középvezető voltam én egy mezőgépnél, egy ipari üzembe, és ott azért jó volt, hogyha volt borod, be tudtad mutatni, borversenyeket szerveztünk. Ez ilyen hobbi szint volt. Az iparban meg amúgy is általában nagyon szeretik a bort a mesteremberek, úgyhogy az egy jó men volt. Hát amikor én ipari tanuló voltam, akkor tulajdonképpen záloga volt annak, hogy a mester tegezhetem, hogyha néha-néha egy palack bort hoztam neki. Tehát azért ez is hozzátartozik az igazsághoz. És hát amikor ő 81-ben meghalt, akkor én már korábban oltványtermesztéssel foglalkoztam, menet közben vettem még területet, aztán telepítettünk majdnem egy fél hektárt. Ez egyébként az édesapámnak akkor nem tetszett, mert azt gondolta, hogy az a birtok, amit ő most átadna nekem, hogy az nekem nem felel meg, vagy nem elég, holott egy rendkívül gyönyörű területen volt, egy olyan gyönyörű panorámával rendelkezik az Elmertáli Düllő. Nem, én tulajdonképpen egy lehetőséget láttam abban, hogy a szőlő és a bor az kapcsolódva egy kis plusz pénzhez tudja juttatni az embert, és hát abban az időben egyébként, hát még a 70-es években, mondhatnám úgy is, hogy ilyen egy zsiguliba számoltuk ezt a fél hektárt. Hát annyi volt az árbevétel, azt, hogy mennyit dolgoztunk benne, ez igazán nem volt téma, az nem számított. Mindig volt pénz arra, hogy megvegyük a permetezőszert, mindig volt munkaerő arra, hogy azt elvégezzük. Én annyiban, én segédmunkás voltam, tehát mindig mentem, tettem a dolgomat, amit kellett, és hát így lépegettünk. Viszont amikor 81-ben meghalt, az egy nagyon nagy teher volt. Azt én abban majdnem beleroppantam. Tehát az valahogy úgy volt, hogy olyan felelősséget éreztem, hogy na most ennek megfelelni. Na most azt hozzá kell tegyem, hogy az apámnak mindig jó borai voltak. Ugye borversenyeken eredményt ért el, első helyezés, a nagy arany, külön díj, stb. Na most ennek megfelelni,
azt gondoltam, hogy ez nem fog menni nekem. Annak ellenére, hogy én egy ilyen szorgalmas típus vagyok. Tehát bármivel, amivel foglalkozom, én úgy egész nagy lendülettel csináltam azt. Az iparba is, és ahogy észrevettem utána gyakorlatilag, amikor elkezdtem a sajátot, hogy úgy mondjam, édesapám halála után elkezdtem csinálni, akkor is maximalista voltam, és nagyon sokat voltam a szöllőbe. Hogy egy kicsit az arányokat lássuk, akkor hány palackról beszéltünk, és ma hány palackról beszélünk? Tulajdonképpen ugye 81-ben az édesapám meghalt, 81-ben ez a közel egy hektáros terület volt, 90,2 hektárra fejlesztettem fel, mindig egy pár száz, pár ezer négyzetmétert vettünk hozzá, és akkor így egy kicsit több lett, ott a Jamertálban is többek között a szomszédok eladták, és akkor úgy hozzáfértem, tehát gyakorlatilag 2 hektáron volt 91-ben, ma pillanatnyilag ez az akkori 2 hektár 71-2 hektárra növekedett fel, ami azt jelenti, hogy a család tagjainak, a lányomnak, a fiamnak, a feleségemnek és nekem van ez a tulajdonunkban. Úgy, hogy közben ugye hát átalakultunk, nem magánvállalkozó vagyunk már, hanem már KFT vagyunk, mindegy családi vállalkozás. És gyakorlatilag részbe átadtuk ezt a magának a vállalkozásnak, és megtartottunk magunknak úgy még egy-két hektárt, hogy mind őstermelő is legyen árbevételünk, ugye természetesen. De egyébként ez a 70 hektár, 71-2-3 hektár van a birtokunkban, ezen kívül mintegy 70 és 80 hektár közötti mennyiséget, mint szőlőterületet integrálunk, úgy mondjam, besegítünk a növényvédelembe, szaktanácsolunk, és többek között van, amelyiket műveljük is, van ebbe kb. 10-15 hektár, amit művelünk is, és így mindegy, kb. 150 hektárnyi szőlőt dolgozunk fel. Tulajdonképpen a 90-es évek derekától csak palackos borokat értékesítünk, már nincs olyan, hogy folyóbor is, hanem csak palackos borértékesítés megy. Mindegy 20 országba exportálunk, tehát nagyon sok országba exportálunk borokat, és hát gyakorlatilag azzal, hogy a 90-es évektől bekerültünk ugye a magyar gasztronómiába, azáltal budapesti szállodákba, a Gunder étterem volt az első nagy új étterem, mert felújított úgy mondjam étterem, ahová tulajdonképpen szállítottuk a borainkat, és akkor ez egy nagyon menő hely volt olyan szempontból, hogy ugye két új tulajdonos felújította, és hát ebben az időben, a 90-es évek elején nagyon sok külföldi menedzser volt, aki azért hát Gundert látni, és akkor a magyar gasztronómiát érezni, és így tulajdonképpen sok lehetőség volt bemutatni ott a borainkat. Ezen kívül még 92-ben a szevillai világkiállításon is ott voltak a boraink. Tehát azt gondolom, ez a löket volt az, ami bennünket hozzásegített ahhoz, hogy ma 70 hektárról tudjunk beszélni. És akkor még egy kicsit, még egyszer egy pillanat erejéig menjünk vissza 81-be, hogyha valaki akkor oda megy egy jövendőmondó, és azt mondja neked, hogy 2016-ban étterem, szálloda, ilyen óriási borászat, ilyen fantasztikus hírnév, csodálatos borok, akkor elhitted volna? Tehát tudtad, érezted, tervezted? Azt szoktam mondani, hogy én nem hiszek a mesékbe, de valahol azért volt bennünk egy olyan akarat, hogy szerettünk volna. De azt, hogy Magyarországon ilyen ismertek leszünk, az, hogy ekkora üzem leszünk, hogy szállodát fogunk üzemeltetni, hát ez megmondom őszintén, ezt még a 90-es évek elején sem gondoltam volna. Tehát igazán azt szoktam mondani erre, hogy erre belecsöppentünk mi abba az időbe, akkor jókor voltunk, valószínűleg, mint Krisztus a krédóba, tehát tettük a dolgunkat. Egy biztos, hogy abban az időben, amikor a 90-es években ezek a lehetőségek megvoltak, akkor fiatalok voltunk, és nem vettük észre az idő múlását, napról napra tettük a dolgunkat, és élveztük. Én megmondom őszintén, én a mai napig is élvezem azt, amit csinálok. Én imádok kint lenni a szőlőbe, és az, hogy így elment ez a 25-26 év, ez szinte hihetetlen. Most beszélgetek 40 évesekkel, és mondom, hogy gyerek, hát akkor kezdtem.
akkor kezdtem, mikor ennyi idős voltam, mint ti. Jó, egy kicsit előbb, de azt kell mondjam, hogy a 87-től 90-ig az más volt. Az más volt, az gyakorlatilag szinte változatlan dolgok voltak 3, 4, 5, 6 éven keresztül. Tettük. Egyébként el kell mondjam, hogy a 80-as években is, a 70-es években is nekünk nagyon jó baraink voltak. Tehát az apámnak nagyon jó barai voltak, és ha visszagondolok arra, hogy voltak külföldiek, akik, ugye említettem a Ungár Hotelt, hogy lehozták a finneket, vagy osztrákokat, vagy egyáltalán, akkor, hogy ilyen borok is vannak Magyarországon. Tehát azért nem a nulláról indultam, hanem egy olyan löketet kaptam a családtól, ami nagyon fontos volt, és azt tanultam meg, hogy amit, tehát nem is tudom, hogy mondjam, de amit ma meg tudok tenni, azt megteszem. Tehát nem várok arra, hogy holnap teszem meg. Soha nem hagytam félbe munkát. Tehát én elkezdtem fejteni bort, ha éjjel kettőig fejtettem, akkor ezt megcsináltam, ezt készre csináltam, még akkor is, hogyha jött egy vendégem, és akkor avval el kellett beszélgetnem, akkor megkértem, hogy várjon türelem, mert nekem van egy fél órás vagy egy órás olyan munkám, amit nekem be kell fejezni. És vagy megértette, vagy aztán mondta, hogy ő meg siet, tehát nem, akkor én utána befejeztem. És csak utána mentem haza. És rendet hagytam magam mögött a pincébe. És a mai nap azt kell, hogy mondjam, hogy nekem az egyik rigolyám az, hogy én bemegyek a pincébe, és a pincébe én reggel, délbe, este, éjjel, én mindig fegyelmet várok el, és azt várom el a kollégáktól, hogy rendet hagyjanak maguk mögött munkaidő után is. És a munkaidő alatt netán van olyan, amit csinálnak is, természetesen, ahol munkavégzés van, ott tulajdonképpen működik a rendszer, és hát ott nincs állandó jelleg skatujázva minden, akkor is azt várom el, hogy ne legyen rendetlenség. Mert lehet úgy dolgozni, hogy ne legyen rendetlenség. És én azt szeretem, ha nincs rendetlenség. Ezeket a tulajdonságokat valahonnét a gyerekkorból is hoztad? Ez már ugye a véredben volt? Ez abszolút. Ezt én úgy gondolom, hogy abszolút a családból hoztam. Tehát ez, az apám olyan volt, hogy az, tehát, és, hogy az ő apja, hogy követelte meg a dolgokat, meg mint. Én csak úgy tudom, hogy őket ugye kitelepítették Németországba, és néha, amikor bejött, ő nála is ezt láttam, hogy rend. És amikor kimentem, mert én 70-es évektől többször mentem ki a nagyszüleimet meglátogatni Németországba, mindig azt láttam, hogy ott a házban, a családban mindig rend van. És utána is, amikor már ők nem voltak, tehát a nagynéni ma mai napig él, mert 90 éves, a 91. évében van, Stuttgart mellett lakik, és tehát mindig rend. 90 évesen még ablakot takarít, tehát ilyen a család. És ha az ember azt gondolom, ezt látja a gyerekkorban, akkor ez nem is kérdés. Nem kérdés. Akkor lett kérdés nálam, amikor tulajdonképpen azt láttam, hogy ez nem automatikus mindenkinél, nem automatikus akár az alkalmazottaimnál is, és hogy meg kellett követeljem. Tehát, és most azt kell mondjam, hogy én nem veszem azt macerációnak, hogyha én szólok. És én szólok, tehát én nálam olyan van, hogy én azonnal megemlítem, hogy gyerekek, ezt is ezt láttam, mert tulajdonképpen az nekem nem tetszik, ugye, tehát.
beszéltünk a 80-as évekről, a 90-es évekről, amikor elkezdték vásárolni a bokborokat. Emlékszel arra a pillanatra, amikor valahogy úgy villany befutott? Tehát amikor nem csak a bok, hanem egyszerűen ugye volt valahol egy pillanat, vagy ez egy folyamat volt, hogy egyszer csak villany az lett, ami? De tulajdonképpen az, hogy villany berobbant, ez olyan, hogy belecsöppentünk. Ez a belecsöppentünk verzió, mert valóban benne voltunk, és amikor benne voltunk, akkor már megtapasztaltuk, hogy hát itt vagyunk, ott vagyunk, minden étteremben ott vagyunk. Az egy új verzió volt, azt úgy meg kellett tanulnunk, amikor a boraink bekerültek a multikba is. Tehát gyakorlatilag óhatatlanul, először óckodtunk, először nem szerettük volna. De tudomásul kellett vennünk, hogy tulajdonképpen ezek a nagy áruházak azok, ahol az ember, aki meg tudja venni a borainkat, az csak akkor ér rá, amikor azok még nyitva vannak. Tehát a vinotékánk bezárnak 5-kor, 6-kor, egy vállalkozó dolgozik 8-ig, 10-ig, és utána akar elmenni még bevásárolni, tehát akkor már a vinotékában nem kapott. Az árut akkor tudja megvenni, amikor ideje van. És különösképpen nekem nagyon sok olyan, hogy úgy mondjam, olyan vendégem, vagy olyan fogyasztóm volt, gondolom van is, aki külön szólt, hogy Jóska, vigyétek az áruházat, mert ha nem visztek, nem tudunk hozzájutni, nem tudjuk megvenni. A vinotékák bezárnak 5-kor, meg 6-kor, csak az étterembe tudunk hozzájutni, és hát ott az viszont kevés, meg hát ott sokba is kerül, nem mindig engedhetjük meg magunknak. Szóval ilyen szempontból, igen, hála Istennek azt kell, hogy mondjam, hogy úgy érzem én ma is, hogy mi nagy motorjai voltunk az egész magyar borász társadalom fejlődésének. Így el kell, hogy mondjam, hogy én szerintem a szekszárdiak, az egriek nagyon sokan követtek bennünket, holott, tehát 92-ben mi, amikor bemutatkoztunk a Gundelbe, akkor volt már szekszárdi termelő is tulajdonképpen, aki bemutatkozott, egri termelő is, a Tummer Elvi például, Etyekről a Bátori Tibor. Tehát igen, tehát voltunk többen, tehát nem csak villányak voltak, de villányban 4-en voltunk. Tehát tulajdonképpen villányban azért 4-en mutatkoztunk be, és ez már akkor jelentett valamit. Én azt gondolom, ha mai napig is sokszor kapjuk mi azt a kritikát, hogy villány egy kicsit elaludt a babérjain. Én azt gondolom, hogy részben igazság van benne. Annyira el voltunk foglalva gyakorlatilag a fejlesztéseinkkel, a beruházásainkkal, hogy olyan nagy energiát, olyan sok energiát fektettünk ebbe a különböző fejlesztésekbe. Azon kívül mi 94-ben ugye nagyon gondolkodtunk azon, hogy a villányi borvidéken milyen jó lenne megalakítani a borutat. És 94-ben mi voltunk az elsők villányiak, akik tulajdonképpen elmentünk ki külföldre, Ausztriába, Németországba, Franciaországba, és megnéztük a Steiermarki borutat, megnéztük a Falci borutat, megnéztük a francia borutat, az Elszászi borutat, úgyhogy és akkor azt láttuk, hogy hát itt a borok ott helyben értékesítődnek. És hogy értékesítik? Úgy, hogy mindenhol van szállodarész is. De azért álljunk meg egy pillanatra, ugye, tehát az is elég néha, ha az ember csinál tisztességes borokat, tisztességes szállást, tisztességes vendéglátást, és te meg egy birodalmat építettél. Tehát minden olyan színvonalú, olyan látványos, olyan, hogy az ember úgy a képzetbeli kalapját megemeli előtte. Tehát a közepes, vagy a jó színvonalnál ez egy sokkal magasabb színvonal. Tehát honnét jött ez az igény, hogy ez ennyire igényes legyen, ennyire látványos, ha mondjuk arra a kupolateremre gondolunk. Szóval, hogy ez valami különlegességnek tűnik innét. Hát azt, hogy a kupolateremnek mondjuk ilyen akusztikája van, az tényleg csoda, de tulajdonképpen a templomokat így építik. Tulajdonképpen magára, az akusztikára nagy hangsúlyt fektettek annak idején is, akik a templomokat építették. Tehát gondolom, hogy aki építette nekem ezt a kupolát, ezekkel a dolgokkal tisztában is volt, meg nem az első kupolát csinálta nálam. De amikor én úgy gondoltam, hogy ez egy 10 méteres kupola legyen, akkor ő azt mondta, hogy ez kicsi. És ebből 17 méter lett, tehát tulajdonképpen ez egy lépés. Az, hogy
hogy jót vagy jobbat, tehát az mindenhogyan. Tehát anélkül azt gondolom nem is lehetne beszélni semmiről. Tehát a minőség az mindenhogy a legelső. És ott kezdődik, hogy a szőlőbe a minőség. És a szőlőbe, ha megvan a minőség, akkor már megvan, utána már csak elrontani lehet. Én azt szoktam mondani, hogy tulajdonképpen csak jó minőségű szőlőből lehet jó bort készíteni. Menet közben azt el lehetne rontani, de hát aki azt elrontja, az bűnt követel. Tehát tulajdonképpen a szőlőbe a területen dőlnek el a dolgok. Akkor sírni tudunk, hogyha jégesik, mert az nagyon fáj. Hát én most el kell mondjam, hogy ez 2012-ben volt utoljára nálunk jégeső, nagyon nem kívánom, de ezek a nagy melegek, ezek bármikor hozhatnak ilyen szempontból tragédiát. Gyönyörű a szőlőnk, és azt kell mondjam, hogy mint parasztember, én azok közé tartozok, akik elégedettek, és nagyon örülök annak, hogy most meleg van, csak ne jöjjön ennek a hátulütője. Én azt gondolom, hogy azt, amit mi csinálunk, amit a család csinál, amit a kollégáimmal elértünk, azt az elkövetkező időben csak tökéletesíteni lehet, és hát sosem lehet befejezni, mert mindig vannak igények. Most a legközelebbi beruházásunk, amit rövid időn belül el is kezdünk, az egy szőlőmagliszt feldolgozó lesz. Tehát rámegyünk, hogy úgy mondja, az egészségre, a resveratrolra és az egyéb antioxidánsokra, hatásokra, hogy azok is ki legyenek használva, és így a szőlőmagot fel fogjuk dolgozni, amiből olajat, szőlőmagolajat és szőlőmaglisztet fogunk előállítani, és ha minden igaz, akkor a szőlőmaglisztet még tablettába is be fogjuk, hogy úgy mondjam, szorítani, mert azt egyszerűbb és könnyebb, hogy úgy mondjam, magunkhoz bevenni. Én hiszek abba, és én tulajdonképpen most az elmúlt 3 évben folyamatosan veszem, nagyon ritkán fordul elő, hogy egy-egy napot kihagyok, de egyébként a szőlőmaglisztet minden nap, olajat azt minden héten 2-3-szor, egy olyan 2-3 centet fogyasztok. Én úgy érzem, hogy hasznos és jó. Visszatérve egy gondolat erejéig, szőlész vagy borász, vendéglátó, üzletember, parasztember, ahogy te magad kezdted, jó értelemben védve természetesen, de ne feledkezzünk meg arról sem, hogy a kultúra, a múlt ápolása, mindenfajta közéleti dolog iránt nagyon elkötelezett vagy, gondoljunk csak a Harsányhegyre. És ez honnét jön ez az indítatás? Tehát ennek aztán semmi köze nincs a borhoz, szőlőhöz. Ember. De tulajdonképpen embernek kell maradni, és én azt láttam, hogy tehát ugye a jó ember, ami nagyon sok mindent takar, és mégis nagyon egyszerű az egész. Tulajdonképpen hát ugye nagyon sok helyen veszünk részt támogatás egyéb szempontból, de én nem azt veszem észre, hogy én ismert vagyok, és hogy nagyon sok társadalmi funkciót töltök be, hanem azt veszem észre, hogy azt, amit csinálok, azt megpróbálom a legjobb tudásom szerint csinálni, és ha támogatni kell a sportkört, vagy amennyiben lehet, természetesen az elsők között vagyok, akik támogatják. Hát én azt gondolom, hogy valamit csinálni csak úgy érdemes, hogyha annak értelme van. Ha értelme van, az pedig azt jelenti, hogy nem ráfizetéses. Tehát minden, hogy adófizető vállalat vagyok, és adófizető polgár is, és erre büszke vagyok, hogy az vagyok. Most már lassan a vége felé járunk a beszélgetésnek, kicsit beszéltél a jövőbeni tervekről, de hogyha hogy röviden összefoglalhatnád, hogy amennyi még adatik, mert azt ugye nem tudhatjuk, hogy ez mennyi, mik a terveid, és azt a vonalat viszed-e tovább, amit eddig vittél, vagy van-e valami esetleg olyan újdonság, amit azt mondod, hogy hát ha még belefér, akkor abba belevágsz? Tulajdonképpen a legfontosabbnak tartom, hogy a lányom és a fiam még jobban benne legyen a cégbe, jobban értsék, értik már
csinálják, sokat segítenek, még jobban, és az unokáim. Az unokáim ezt tudják folytatni, mert most még azt kell, hogy mondjam, hogy én úgy érzem, hogy még erőbe vagyok, és hát természetesen ilyenkor az édesapa háromszor is meg lesz kérdezve, holott már mondom néha, hogy ne kérdezzél, ha te ezt jónak látod, akkor te intézd, mert ezzel meg vagy bízva, csináld. A lányom az nagyon óvatos, a fiam ilyen szempontból egy kicsit gyorsabban tud dönteni, de azt kell, hogy mondjam, hogy én nagyon örülnék annak, hogyha remélem nem robbanok le, de bármi lenne velem, akkor a gyerekeim nagyon tökéletesen és észrevétlenül tudnák folytatni azt a tevékenységet, amit elkezdtem. Ez csak úgy lehet, hogyha odaadással csináljuk. Mi az, amit úgy át tudsz adni? Tehát mi a technikád? Ugye minden egyes apró momentum, ami ott van a te fejedben, a szívedben, a kezedben, ezt hogyan lehet átadni? Tehát tulajdonképpen ezek a legegyszerűbb dolgok. Egyszerű és nagyszerű a következetesség és a rálátás, a tudás. Tehát az nagyon fontos, hogy azt, amivel foglalkozok, azt tudjam. Csak akkor tudom, ha rengeteg időt szánok rá, rengeteget foglalkozom a dologgal. Tehát 24 órából 26-ot abban kell foglalkozni, hogy a cég jól működjön. Nem szabad 3 órát foglalkozni velem, mert az nem idő, az semmi, az egy tized része magának az egész napnak. Tehát sokat kell. Az kell, hogy legyen a tudatba, hogy hogyan tovább. Tehát nagyon fontos az, hogy tehát azt a tevékenységet, amit mi csinálunk, abban olyan szinten legyünk benn, hogy ne tudjanak újat kérdezni. Szoktam mondani, amikor borkóstolót tartok, és ugye érdeklődés van, hogy bármit kérdezhetnek, mert az igaz, hogy nem fizikálisan, nem én csinálom meg, de pontosan minden fázisát tudom, még most is, és természetesen én tanítottam be annak idején az én embereimet, a fiamat, a lányomat, hogy mit hogyan kell csinálni. Csak a következetesség csak úgy működik tovább. Hát ez egy nagyon-nagyon jó végszó volt. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönjük, hogy velünk tartottak, és legközelebb is jöjjenek, hallgassanak meg bennünket itt az Életre Valóban. Viszontlátásra!